És ugye az amerikai filmes forgatókönyveket adaptálva kezdjük most a végén a történetet, tehát a közepére tettem a végét, hogyan alakultak ki ezek a helyszínek. Ugye annak idején már az ókori görögök is különféle jogokat adtak a városoknak, és emiatt kedvező adózás középkori, ókori és több időszakban megjelenő pénzügyi központok alakultak ki, aminek az volt a másik hatása, hogy észrevették, hogy megjelentek a befektetők ezeken a helyszíneken. Tehát nem kellett tulajdonképpen pénzügyi mogulnak és szakértőnek lenni ahhoz, hogyha valahol kedvező adózást vezetnek be, akkor ott előbb-utóbb meg fog jelenni a tőke. Legutóbb például Új-Zélandon jöttek rá, hogy ha nem találnak ki valamilyen különleges rezsimet annak érdekében, hogy az országba csábítsák a befektetőket, akkor előbb-utóbb csak olyan emberek élnek majd a szigeten, akik birkanyírással foglalkoznak, hiszen észrevették, hogy a értelmes munkaerőt elvonzotta az országból Ausztrália, Szingapúr, Malázia, Hongkong, és be kellett vezetni egy olyan pénzügyi rezsimet, ami kedvező a külföldi befektetőknek, és akkor lesznek olyan tanult pénzügyi szakemberek, akik hajlandóak az országban maradni. Na de visszatérve, ugye maga az offshore kifejezés onnan ered, hogy annak idején, amikor a spanyol armada veszélyeztette a brit birodalmat, akkor kis szigetekre helyőrségeket telepítettek, akiknek az volt a feladatuk, hogy jelezzen, hogyha spanyol hajók közelednek. Senki nem szeretett volna ezeken a kis szigeteken élni, de azt mondták, hogy adómentességet biztosítanak, és hát előbb-utóbb a külföldi kereskedők ott rakták le az árukat, ahelyett, hogy bevitték volna az anyaországba, és fellendült a kereskedelem. Az angolok elég jó kereskedők voltak, és a későbbi időszakban is, akár Hongkongot vesszük figyelembe, vagy a Brit Virgin-szigeteket, úgy látták, hogy azok a helyszínek, ahol egyébként senki be nem tenné a lábát, kivéve, hogyha mondjuk kókuszdió exportról van szó, vagy éppenséggel turizmusról, akkor alakítsunk ki egy pénzügyi központot, egy offshore helyszínt abban az országban, és innentől fogva rögtön fellendül majd a gazdaság is. Zárójeles megjegyzés ide kapcsolódóan nem kell nekik sem támogatni az adott gyarmatot a továbbiakban, hanem önellátóvá válik. Így alakultak ki ezek a modern offshore központok, ahol bevezették az úgynevezett International Business Company nevezetű szabályozást. A Brit Virgin-szigeteken volt az egyik első ilyen szabályozás, aminek az a lényege, hogyha helyben nem végez tevékenységet a cég, és egyébként nincsen semmilyen helyi jövedelme, akkor nem kell adózni a cégnek, ráadásul a cégadatok sem nyilvánosak. Ez annyira népszerű lett, hogy voltak olyan helyszínek, ahol ezt a jogszabályt úgy átvették, hogy még a helyesírási hiba is megmaradt benne, tehát nem akartak gondolkodni bonyolultabb struktúrákon, ezt jól kitalálták az angolok, nincs hová tovább fejleszteni. De aztán mégis úgy alakult az időben, hogy szükségessé vált, hogy ezeket a helyszíneket egy kicsit fejlesszék, és az IBC, vagyis offshore társaság mellett most már mindenféle verzióval lehet találkozni. Vannak a személyegyesítő társaságok, például az amerikai LLC, vagy Új-Zélandon az LP. Angol száz országokban divatosak ezek a személyegyesítő társulások, amelyeknek, hogyha nincs helyi jövedelme, és nem helyi a tulajdonosa, akkor nem kell adózniuk az eredményük után, de megint csak ki kell egészítenem, hogy azért, ha magyar tulajdonos van, akkor meg kell nézni a magyar adózási szabályokat, hiszen ez mind szép és jó, hogy az adott helyszínen nem kell adózni, de felmerül a kérdés, hogy vajon Magyarországon felmerül-e bármilyen adófizetési kötelezettség ezzel kapcsolatban. Szabadkereskedelmi zóna társaságok is elég népszerűek, ugye Egyesült Arab Emírségek is híres erről, ezen felül pedig ugye Dél-Koreában is vannak ilyen helyszínek, vagy Tajvanon is találhatóak. Érdekessége ennek a történetnek az, hogy azért ez szép lassan kihalóban van. Nézzük csak meg, ugye az Egyesült Arab Emírségekbe is bevezették a 9% társasági adót, jöttek a befektetők és mondták, hogy hát ők a Free Zone-tól arra kaptak ígérvényt, hogy itt 30 évig nem kell adót fizetni, majd erre föl az volt az államnak a válasza, hogy azt a Free Zone ígérte, nem mi, nem is a Free Zone vezeti be a társasági adót, hanem mi vezetjük be, és innentől fogva rögtön át lehetett hidalni ezt a problémát. Tehát azért nyilván, hogyha külföldi befektetésről van szó, akkor nem árt azt is figyelembe venni, hogy monarchia, vagy pedig demokrácia az az adott állam, ahol a befektetésemet szeretném tartani.
Ezen kívül ugye a midshore társaságok is népszerűek, Szingapúr, Hongkong, Labuán, amelyek ide tartoznak. Ezeknek a lényege, hogy a két világ között helyezkednek el, ami azt jelenti, hogy adózni nem nagyon kell a cégnek, de már egy csomó transzparencia jellegű követelmény fennáll, kell beszámolót, adóbevallást benyújtani, meg lehet nézni, hogy kik a tulajdonosok ezekben a vállalkozásokban. És végül pedig ugye vannak az offshore cégek, amelyek jellemzően olyan országokban találhatóak, ahol helyben is végez tevékenységet a cég. Adóznia is kell ennek a vállalkozásnak, de viszonylag kedvező az adózás. Európán belül, ugye mondjuk Ciprus, Málta, nagy klasszikusok, de Írországot is ide lehet sorolni, sőt, ugye Magyarország is ebbe a kategóriába tartozik, ugye a legkisebb 9%-os társasági adóval. Tehát összefoglalva az eddigieket, hogyha valaki szeretne külföldre menni, akkor valóban lehet előnyöket elérni, de nagyon oda kell figyelni, hogy hogyan valósítjuk meg ezt a struktúrát, mert céget alapítani gyakorlatilag bárki tud bármilyen helyszínen. Ehhez különösebb szaktudásra nincsen szükség, vagy van egy ügyvédi bélyegzője, vagy még az sem kell az adott helyszínen, tehát önmagában ez kevés. Fontos, hogy a tulajdonos országának az adózási szabályainak is megfeleljünk, elkerülve a különféle bukfenceket. Úgyhogy így fontos még megemlíteni, hogy ezen a területen jellemzőek még további megoldások, bármi meglepő, ezeket már átvette Magyarország is, tehát nem csak a 9% társasági adóval vagyunk klasszikus onshore helyszín nemzetközi összehasonlításban, hanem már nálunk is van bizalmi vagyonkezelés, magánalapítvány, sőt, ugye most van aranyvízum is már Magyarország esetében, hát offshore bankok még nincsenek, de hát ki tudja, hogy mit hoz a jövő. Ugye az offshore bankoknak a lényege az, hogy helyben nem végezhetnek banki tevékenységet, de határon átnyúlót nyugodtan végezhetnek. Persze itt is az offshore bankoknál fontos megjegyezni, hogy azért még európai bankok mérlegéről is kiderült már itt-ott, hogy nem feltétlenül feleltek meg a valóságnak, hiába volt mondjuk Big Four-os auditja annak az adott vállalkozásnak, hát az offshore bankok esetében is azért fennáll ez a kockázat. Úgyhogy zárásként annyit szeretnék mondani, hogy ha valaki külföldi helyszínekben gondolkodik, akkor a hit nagyon fontos dolog, éppen ezért Szent Mamaszra is szükség lehet egy külföldi struktúra esetén, ugyanis Szent Mamasz az adó elkerülésnek a védő szentje. Szent Mamasz ciprusi szerzetes volt, aki a törököknek megtagadta az adófizetési kötelezettséget. Nem túl happy end a történet vége, hiszen kivégezték Szent Mamaszt, amiért nem fizetett adókat a törököknek, viszont azóta őt tartják számon, mint az adóelkerülés védőszentjét. Úgyhogy remélem, hogy ez a gondolatiság áthatja majd a konferencia többi részét is, és a jelenlévőket is védelmezni fogja a továbbiakban, hogyha különféle struktúrákban gondolkodnak. Köszönöm szépen a figyelmet!